elhangzott az ebédszünetemben. És hogy miért van ebédszünet? Hát ez kérlek szépen egy munkahely! Múltkor említettem már, hogy most éppen Aucklandben vagyunk, ugye Új-Zélanden, egészen pontosan a húsvéti karneválon, mert hogy Katával itt sikerült munkát találnunk. Én vattacukrot árulok, és így veszem fel a harcot a tejfogakkal, Kata pedig jegyeket árul, most a kezét firkálja, de aj de kedves! Nem tudjuk ki a címzet, de amúgy jegyeket árul, szóval jegyeket árul azért, hogy mindenféle életveszélyes helyzetekben hozhassa a látogatókat. Na de, hogy itt mi van, azt majd legközelebb elmesélem, most viszont folytassuk onnan, ahol a múltkor abba hagytam, ami pedig ugye úgy nézett ki, hogy elhagytuk Bangkokot, hogy repülővel, busszal, aztán pedig hajóval megérkezünk Tonsai Beachre. Épségben és esőben érkeztünk meg Tonsai Beachre, ami egyébként egy csodálatos, körülbelül talán 100 méter hosszú partszakasz, kifejezetten backpackeröknek, mert hogy az egyik szomszédos partszakasza a Riley Beach, ezt így ők sem nagyon tudták kétszer egyformán kiejteni, szóval az is, meg a másik, aminek nem jut eszembe a neve, ezért ide írom majd utómunkában, szóval ez a másik partszakasz is, hát inkább így a pénzesebb turistáknak van kitalálva, vagyis nem nekünk. Tehát egy gyönyörű, kb. 100 méteres partrakaszról van szó. Egyedül két dolog árnyékolta be az ott létünket. Az egyik, azok maguk a felhők voltak, mert hogy tényleg nem volt annyira sikeres az időjárásunk az első egy-két napban, ami azt jelenti, ami azt jelenti, hogy az eső folyamatosan esett, kimozdulni nem nagyon tudtuk. A másik kis hiba százalék pedig az volt, hogy Kata nem igazán érezte jól magát, bármint a közérzete nem volt a több pont. Ez pedig kb. Annak köszönhető, hogy igazából már amikor elindultunk Budapestről, hát ő aznapra egy olyan 40 fokos lázat így összeszedett magában, egy kis izgalom, hogy mégse fázzon a repülőgépen. Úgyhogy az egy dolog, hogy egy napot töltöttünk repüléssel, aztán ott volt az erős jetlag, az amúgy fantasztikusan jól sikerült első bangkoki napunkon, de hogy azért még hozott magával ezt-azt Tonsai Beachre is. Felhős az ég, esik az eső, hideg van, fúj a szél, valaki szerint viszont ez az ideális a sziklamászáshoz. Szerinte?
Szerinte és szerinte. Talán semmi nem látszik, de higgyétek el, hogy ott vannak. Ezeket nagyon szeretném hazavinni, és valamilyen műalkotást kéne belőlük csinálni. Tehát, hogy mondjuk egy valami legyen rajta, vagy csinálni egy olyan képkeretet, vagy bármit. Ez meg szerintem sok ilyen kis... Nézd? Ez mint hogyha egy kő lett volna, amire rámészkövesedett sok ilyen kis kagyló. Mert hogy minek lenne ilyen varázdája? Vagy egy hal. Na, hát majdnem átcsúsztunk valami gagyi dokumentumfilmbe, de szerencsére nem történt meg. Iszonyatosan fáradt vagyok már, mert hogy ma 12 órát dolgoztunk, cirkuszoltunk, karneváloztunk, vidámparkoztunk a Katával, mert hogy ezek most ilyen hosszú napok voltak, reggel 10-től este 10-ig, és összesen 3 darab szünetünk volt ez alatt a 12 óra alatt, fejenként 10 percesek. Úgyhogy a rossz májaknak mondom, hogy valójában az előző vaksötétes, körhinta mellől sétálós valami, az már nem az ebédszünetem volt, hanem a napvégi utolsó szünet. De nem itt tartottunk, hanem Tonsai Beachnél. Az első néhány nap az természetesen esőzéssel telt, de így legalább a Katának is volt egy kis esélye arra, hogy összeszedje magát, meggyógyuljon, úgyhogy amikor végre kisütött a nap, akkor mi is elindultunk gyalogszerrel a környék felfedezésére. Első útunk az a szomszédos partszakaszra vezetett, de előtte hadd mutassam meg neked, hogy konkrétan, pontosan milyen szuperszállásunk is volt Tonsajon. Ez itt az előszobánk. Kicsit tovább jössz. Ez itt a nappali. Amit ügyesen megkerültem, az a háló. Egyébként ez tényleg háló. Mutatom a padlóhűtést. Hát igen, ez úgy egy újnyi. Viszont van WC-nk. Na jó, fürdőszobánk. Ez itt az. Nincs világosabb, mert ilyenkor még nincs áram. Viszonylag jó itt is a szellőzés. Csak le kell pattogni ezen a szakadékon, és meg is érkeztél. Onnan jöttünk, tükör, szigorúan hidegvizes csap, itt folyik mellette, meg arra hátul elfolyik mellette. Van egy WC-nk, és ha keresnéd a zuhanyzót, az ez. Fantasztikus. Még egy kérdés kínoz. Mi ez a vödör? Hát mivel húznád le azt a WC-t? Nem csak itt vezetik ilyen klasszul az áramot.
Hát igen, azt hiszem picit elkalandoztam, de most már legalább tudod, hogy hogyan lehetett eljutni a szállásunktól a tengerpartig, ahonnan aztán szintén gyalogszerrel folytattuk utunkat a szomszédos, hívjuk Rayleighnek, mert nem tudom, hogy kell kimondani, mert tényleg senki nem tudta kimondani. Azt már mondtam az előbb, hogy az a rész az nem annyira a mi pénztárcánknak van kitalálva, mert hogy az árak előtt, meg szerintem mögött is egy olyan 2-3-szoros szorzó szerepel, mi pedig igyekeztünk minél olcsóbban megúszni az ott létet, de ettől függetlenül azért átmentünk, és megnéztük, hogy mi újság. Very superstitious writings on the wall. Very superstitious letters about to fall. 13-month-old baby broke the looking glass. 7 years of bad luck. You good things in your past. When you believe in things that you don't understand, when you suffer. Egy kicsit többen vannak azért. Ott a helyi gólya. Nem. Szóval, ott a helyi gólya. Rossz akadsz. Na, jó. Very superstitious. Wash your face hands. Rid me of problem. Na, nem erre a felsőtestre számítottatok? Én se. Riley vagy Rayleigh Beach-en vagyunk, Szóval ez a szomszédos partszakasz, ahhoz képest, mint ahol mi lakunk Katával, ez egy jóval felkapottabb rész, sokkal nagyobb forgalmat, több a turista, minden drágább, viszont ami érdekes, hogy az egész sokkal zajosabb és büdösebb. Mert hogy van itt egy rakás haj. Ott végig hajók vannak, amik hordják ide a turistákat egész nap. Ilyesmivel jöttünk mi is, csak nem erre a partszakaszra, hanem a szomszédba, ahol lakunk. Ez ugye ez a rész, ez Downside Beach, itt keltünk át reggel, ezen a kis sziklás részen, és ez pedig, ahol most vagyunk, a Rayleigh vagy Riley. Az az érdekes, ők is ahányan vannak, annyiféleképpen ejtik. Pálmafákra eltekintve ez kicsit ilyen siófok aranypart, mert hogy hát egy jó 100 métert már begyalogoltam, de még mindig csak a derek, amíg ér a víz, ami egyébként meleg, a hely hangos, üdös, egyébként a régen ilyen földön is kb. 2 hónapja. Ezt hagyjuk. I've been doing too much, I've been running too fast, I've been testing my luck. I've been living cloud nine, I've been at it all night, I've been feeling so loved. I've been waking up late, I've been making up shit, I've been spilling my guts. I've been feeling so blessed, but stressed all day so. Egyébként elég sok dologból látszik, hogy kicsit elegánsabb helyen vagyunk most, mint ahol mi lakunk. Például van klíma, van meleg víz, és azt hiszem, hogy nem ők cipelik a saját csomagjukat. Másrészt ez a privát vacsi többbe kerül, mint amennyit mi Katával ketten költöttünk az elmúlt 4 napban.
lapunk mi, itt sétáltunk át, ez pedig a büdös part. Jó a drónom, mi? Ezek a pillangók pedig egy napon kövér munkanélküli nőket fognak tetoválni a derekukra. I need to chill. I've been getting my fill. I've been sweating that text. I've been spinning my wheels. I've been having my ties. I've been loving back. Na, ezt hívjuk huszáros vágásnak. Elfáradtam, hajnali 2 óra 20 van. 2 óra 20. Értetek, csinálom mindezt. Úgyhogy megyek aludni, illetve, ahogy anyukám szokta mondani, fáradt vagyok, úgyhogy menjetek aludni. Legközelebb innen folytatjuk, akkor Katával megmutatjuk majd nektek, hogy hogyan lehet bérelt kajakkal egy luxus szálloda, kinti luxus, szuperluxus medencébe luxus belógni, pontosabban a jacuzziába. Na mindegy, jó lesz. Jó éjszakát, szevasz tesó!